A few inches later. Jó, ezek nem fogunk meccset találni, vagy mi a geci van? A few moments later. Bazd meg, mi a faszom van? Ennyire, na azért bazd meg. Ennyire nem szereti az olasz tankokat a játék. Azt a kurva legyél vannak ott! Hello, szia! Kiszedtük! Crit! Anyád! Kap be! Anyád! Ez honnan jött? Kap be! Büdös buzi. Na, ide jövünk a fasz, jövök az rényivel. Ott van fetézés! Te somsz, menjál előlem! Tesó, takarodj már! Kapd el! Hoppá! Ki volt ez? Mit lövöldöző, kis csökér? Mit lövöldöző? Ne lövöldözzé! Kapd el! Kritikus! Mi az, hogy azt én lőttem ki? Adjuk már! Adjuk már, én lőttem ki! Miről beszélünk? Jaj, bocsánat! Szia! Jaj, mama! Nagyon jön! Hát gyere, bazd meg! Gyere, kis köcsög! Mi van veled? Elteszek takarékra, bazd meg! Ott van faszom történik! Mi van, kis gyökér? Beszoptad? Gyere, Stewie! Na gyere, Stewie! Mutasd magad! Szia! Szia, fiam! Gyere, kapsz egy kis ajándékot! Gyere! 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 Szia! Micsoda? Hogy micsoda? Gyere ki! Na, melyik dugja ki az orrát? Gyere ki, mert én megyek, érted? Szevasz! Nem mondod komolyan, hogy elromlott az ágyunk. Mi van veled? Én letartom a bét, nem jössz át! Itt nem jössz át, köcsög! Sírba teszlek! És a T50-est oldalba kapunk. Hello! Szia! Akkor nézzük oldalra. Figyeld, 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 betölti, betölti! Szia! Hoppá! Mi van veled, kis gyökér? Hát eltettelek mi van veled, 6 killem van, geci? Na, ne itt lövöldözzé? Szia! Kritikus! Hogy micsoda? Hogy micsoda? Hát szerintem itt egy fél hadmezőt én írtottam ki, hagyjuk már. Igen, bazd meg, igen, menekülünk, menekülünk. Gyere, geci. Gyere, faszopó! Szia! Gyere, BT5-ös! Gyere ide! Most meghalsz! Sírba teszlek! Szobd le magad. Az már baj! Az bajos mondjuk! Micsoda? 8 kills régyivel, bazd meg! Azt a kurva! 8 kill, 2 assziszt, egy zónafoglalás, semmi van veletek, he! Sírba tettem őket. Ezután nem kapok sok lóvét, nem kapok semmit. Itt lövöldözök is jökkel. Legjobb osztak, hát tényleg a legjobb osztak volt. Erről van szó, prémium nélkül. Lássuk rá a prémiumot. Csak a 20 000 majdnem. Ez mi a faszom, ez az anti? Ez mi a faszom? Tesó, ez a sufni tuning, bazd meg. Ez mi a faszom? Hát ilyet otthon összedobsz. Hozol egy airsoft puskát, köré egesztesz fémet, meg Tesco-s vagy mi a bevásárlókocsira, bazd meg felrakod. Hát ilyet én is tudnék csinálni. Mi a faszom ez az anti? Ez mi a faszom? Hely. Menjél már! Menjél, Feri! Menjél! Hoppá. Én kijövök. Jaj, húzz vissza az orrát! Elsütötte magát a kis gyökér. Szia! Hoppá, mi van veletek? Szevasz, szép testvérem! Szia! Micsoda? Hogy micsoda? Hogy micsoda? Hogy na azért, bazd meg. Azt el kéne kapni, hát. Ez egy free kill.
Hova menekül ez? Miről menekül? Jaj, mama! Nem! Hallod, nem már! Te somsz! Ne! Ne! Lőd ki! Jön ennek meg ágyúja nincs! Lőd! Lőd! Megbaszom BT-t! Dögölj már! Dögöljél! Pusztuljál már! Én akartam kiszedni a BT-t. Itt tövöd a kis csökér. Az nem jó! Az nem jó! Igen, igen, igen! Ezt kapd el! A kurva anyádat! A találat az más kérdés kapta. Szia! Nem most írja már! Nem most írja már Steven Geci! Figyeld, figyeld, hát megambusoljuk. Figyeld, figyeld. Hogy micsoda? Szia! Kapd el! Azt, hogy pirosan nem lehet átszörni, ez egy nagy kamu. Hát úgy átszörtem, bazd meg elszégyelte magát szegény. Szia, fiam! Menjél haza magadnak, takarodj! Lepattant, hagyjuk már, full kamu. Kamu! Honnan lőttél, te paraszt? Ja, mindent értek. Honnan a faszból? Igen, akkor most én is jövök ezzel. Szia! Micsoda? Hogy micsoda? Hogy micsoda? Agyú! Várjál, gyorsan faszom, Stuartot el kéne küldeni halálra, vagy őt? Rá nem látok rá, de azt Stuart el tudjuk küldeni. Itt tovább ez a kis gyökér. Itt tovább ez ő! Hallod? Bazd már meg. Hallod? Kurva anyádat. Ez a háborús vezet itt, bazd meg. Szia! Hello! Én voltam.